Sziasztok, Szú vagyok. Páran kérdeztetek tőlem, hogy hogyan működnek azok a szerkezetek, vagy mik azok, amikkel ajtóba csapdát állítok, illetve gránátként haigálok. Ezek teljes mértékben házi készítésű eszközök, hanggránátok, amit Pest megyében az összes szervezőnek bemutattam már, és mindegyik elfogadta, tehát a Thunderbee hasadóhéjasnál halkabbnak számítanak, és biztonsággal használhatóak. Teljes mértékig boltban vásárolható, és nem airsoft, hanem ilyen vízvezeték és szervényboltban vásárolható eszközökből vannak összeállítva. Kézügyesség, menetvágás és egyéb ilyen hasznos skillek segítségével. Ez az első generációs gránát. Ezt annyira nem javaslom lemásolni, ez rózsapatronos. A rózsapatronos gránátnak két hátránya van, az egyik a tömege. Érzésre, hogyha ez mondjuk 40 deka, az újabb generációs ez olyan 30 deka, tehát lényegesen könnyebb. A hátrányai között van az, hogy a rózsapatron olyan jószág, hogy ilyen nyitott kis kupakokból van. Ha nem használod el a játék végén, és párás az idő, lehet, hogy a következő játékra ebből a 8 kupakból már akár a fele nem működik el, tehát halkabbat fog szólni, ugyanis ez egyszerűsíti el mindet. A felépítése sem egyszerű, tehát a kialakítása, a kiméricskélése időigényes, tehát van benne, ez egy vízvezetékboltba kapható lezáró kupak, maga a cső, a másik kupak, egy nagy alátét, ki van mérve a rózsapatronnak a pozíciója pontosan oda, kis menetes szárak vagy ilyen csavarfejek vannak oda vágva méretre, össze van rögzítve ugye egy dupla csavarral, ezt rá kell rakni pontosan, tehát mindegyik kerüljön mindegyik szárra, időigényesebb a kialakítása, meg bonyolultabb a megcsinálása, nehezebb a gránát, bizonytalanabb, hogy elsül-e minden vagy sem, tehát halkabb lehet, míg eddig mindig megadták, azt hozzá kell azért tennem. A másik probléma, de ez ugye ezt csak azért megkísérleteztünk, és nem tudtuk még, hogy oldjuk meg, hogy itt van egy nagy fém szár, aminek van egy bemarása ott, hogy beakadjon majd, mindjárt meg is mutatom, hogy hogy működik. Van ugye egy alátét, az alátét üti meg egyszerre a patronokat, egyszerre mind a 8-at. Tehát ennek eddig hátrányairól meséltem, az előnye az, hogy stabilabb. Tehát, hogy én ezt kihúzom, akkor ott van az a bemarás, azt beakasztom azon a lyukon át, amin kihúztam, és ezt eldobni könnyebben lehet, nem sül el annyira a levegőben, tehát stabilabb, bebiztosítani nem lehet, tehát ezt így nem hordom a mellényembe, hanem dobás előtt húzom ki, és ha nem használom, akkor visszaengedem így óvatosan, és akkor nem sül el. De a hátránya az, hogy nehezebb, tehát hogyha ezzel valakit véletlenül lábon dobsz, vagy valami, akkor biztos, hogy nem lesz kellemes érzés. De hozzá kell tennem, volt rengeteg fajta gránátom, és volt ciklon, volt tornádó, volt minden, azért némelyik azok közül is elég nehéz. Tehát, hogyha valaki felelőtlenül haigálja a fejmagasságba, meg vakon be az ablakon, fölülről lefelé, lépcsőházban, minden, amit nem szeretnek a játékosok és joggal, akkor ez is tud csúnya fájdalmas sérüléseket okozni, hogyha telibe találsz valakit fejen, meg a boltban kapható airsoft gránátok is. A lényeg, hogy ez így ki van húzva és ezt eldobjuk, akkor, vagy ugye felrakom ajtóra és leesik, amikor kinyitják, akkor rácsap egyszerre az összesre, összes rózsapatronra ez a alátét, és ilyen hangerővel szól. Nem rossz, most egyszerre elsült mind a 8. Újraélesítése a következő. Kicsavarás. Ezt ilyeneket kiszedem. Sokkal kevesebb szemetet eredményez, mint a BB szóros gránát, vagy a hasadóhéjas gránát, vagy amikor egy egész CO2-es patron dobsz el. Zöld gáz sem kell hozzá semmi, tehát egy üres flakon se dobok el X használat után. Ráraktam, összecsavarozom, és már használható újra. Ezeknek az ára, hát papírírószerboltban, Tesco-ban, játékboltban mindenféle lehet kapni. Nagyjából egy ilyen karika 30-40 forinttal jön ki,
de egy egész nagy hengert lehet venni, tehát ilyen dobozból nem tudom, vagy 51 papírhengerben. Úgy árulják. Tehát ez az, amit én nem javaslok, mert kipróbáltuk, működik, tök jó, de nehéz, nem mindig sül el az összes, és akkor halkat durran, meg igazából, hát leginkább az, hogy nehéz, tehát itt van ez kisebb is. Ugyanaz az elve, azzal a különbséggel, hogy ez nem rózsapatron süt el, hanem egy Flaubert 22-es riasztópatron süt el, egy ilyen peremeset. Riasztófegyverboltban lehet kapni, nagyjából 3000 forint 100 darab, tehát durván 30 forint darabja, hogyha nem emelték meg azóta az árát. Tehát ezt már fél éve vettem, és még mindig van benne vagy 30 darab. Bele kell rakni a középen a lyukba. Van egy teljesen eldeformált száram, amit már ki lehetne cserélni, de ez egy sima csavar. Átdugom, arra kell figyelni, hogy pont középen legyen a patronnak, ne a szélén, mert a közepén van a gyújtása. Arra fog ráütni, ugyanaz a szisztema, csak ezt egyszerűsítettük már. Ajegrugó, azt nem is mondtam, egy sima ajegrugó van benne. Ugye elviszed tuningolni a fegyveredet, visszakapod a gyári rugót, és mit csinálsz vele? Kidobod. Tehát erre jó egy ajegrugó, el is van vágva, mert túl hosszú volt, meg túl erős. Ez egy menetes szár, rajta anyák, ez a alátét azért van, hogy a rugó tudjon mint támaszkodni, ugyanúgy ki kell húzni, ugyanúgy megakad, ugyanúgy beugrik. Ez is boltba kapható, tehát ilyen szerelvényboltba, vagy vízvezetékboltba, vagy valahol. A kupak is minden, csak ez kisebb, mert nem kell egy egész rózsapatron befogadnia. Ennek a hátránya, ez még ugye nekem ez az első generáció, az a második generáció, az a hátránya, hogy maga az anya az egy picit kerekített végű, és könnyebben, sokkal könnyebben, érzékenyebben tud elsülni, tehát ezt dobni már nem olyan egyszerű, mert ha valaki csuklóból dobja, akkor már el tud sülni, meg hogyha pont egy kerekített részére húzom ki, akkor ott be tud ugrani magától is, tehát én úgy szoktam kibiztosítani, hogy oda rakom a kezemet, bepozícionálom olyan helyre, ahol kell, felrakom az ajtóra, 100%, hogyha ez leesik, elsül, illetve dartsként lehet még így dobni, de figyelni kell rá. Tehát ez sokkal érzékenyebb, ezen még tudnék mit javítani, majd meg lesz javítgatva, de igazából nekem arra, hogy ajtóba csapdát állítsak, amikor lehetőség van kempelni, akkor az tökéletesen alkalmas, vagy szobaharcnál nem dobom be a szobába, mert mégiscsak egy fémgránát, és nem szeretném én se, hogyha valaki fejbe kólintana vele, a szobába csak így bedobom az ajtóból belülre, és akkor már mindegy, hogyha levegőbe sül el. Én kívül vagyok, a gránát belül, és elsül. Ez hangosabb, de ezt is engedélyezik, mert halkad, mint a hasadóhéjas. Ezt is prezentálnám, hogy milyen. Persze keményebb talajra kéne érkeznie, mint a kanapé. Ez csak korom, szerencsére nem gyújt. Lehetne ezen javítani bőven. Így kilököm, következőt belerakom, kis lyukérzék kéne. Na. Így. Ezt visszadugjuk középre. Arra figyelni kell, mert akkor nem fog elsülni, hanem középen van. Hogyha kicserélném a lustaságomba ezt a csavarfejet, ami egyébként el van már görbülve, akkor könnyebb lenne. Összecsavarodom, és már szintén használható. Tök jól elfér egy pisztoly zsebbe is. Egyébként egy pisztolytártartó zsebbe, úgy értem. Ez már körülményesebb, ez rendes nagy zseb kell. Ha van még kérdésetek, kérdezzetek. Erről ennyit tudtam mondani nektek. Egyidileg meg tudjátok magatoknak csinálni, akarjátok, a méretek azok szinte mindegy. Tehát ez itt nagyjából egy 10 centis, 12 centi hosszúságú ajegrugó méretre vágva. Ez is 11 centi hosszúságú, meg ami még itt kilóg. Tehát bármekkorára csinálhatjátok, csak tudja elsütni. Sziasztok! 5 minutes later. It was at this moment that he knew.
he fucked up.